Az eddigi hivatalos állásponttal szemben a pilóták mégsem voltak felelősek a szmolenszki légikatasztrófáért. Ez derül ki a Lengyel Vizsgálóbizottság legújabb műszaki jelentéséből. A testületet vezető volt nemzetvédelmi miniszter szerint a gép már a levegőben felrobbant, és ezért elsősorban az oroszországi javítást végző szakemberek, valamint az orosz légiirányítók tehetőek felelőssé. A zárójelentés 1 év múlva várható. Addig nem fogalmazzuk meg a lengyel állam új hivatalos álláspontját, amíg a nyomozás be nem fejeződik. Az már biztos, hogy robbanás volt, de azt nem tudjuk, hogy mi okozhatta, mondta Antoni Macierewicz. A szakértők eddig azt gondolták, hogy a balesetet kényszerleszállás közben egy fa okozta, de ez azért elképzelhetetlen, mert a gép 10 000 darabra hullott szét, és nem hagyott hatalmas krátert maga után, szóval még a levegőben kellett felrobbannia. A vizsgálatot nehezíti, hogy a repülő roncsait nem adta ki Oroszország, így az amerikai Nemzeti Légiforgalmi Kutatóközpontban egy virtuális modellel próbálják meg rekonstruálni a tragédiát. A 2010-ben lezuhant gép fedélzetén a lengyel elnök Lech Kaczynszki, valamint az ország politikai és katonai vezetésének számos tagja utazott a katyini vérengzés 70. évfordulójának alkalmából tartott megemlékezésre. Ez hol megy ez a hely, nincs abszolút semmi magyarázat. Hogy néznek, nem látunk új, nem volt földrengés, nem volt semmi sem. Mintha valaki hátulról letörte volna, meglőtte volna, semmi sem dolgozott, semmi sem, de nincs magyarázat. Nincs semmi magyarázat. Nekem sem. Én véletlenül mondtam meg ezt, mondtam egy csoportban, és itt egy lengyel csoportban, a régemet ismerem, miatt így magyaráztam, és akkor magyaráztam. És kérdeztem egy papírt, aki itt volt, azt